Így zapsaunejtű. Simán. Kocsmában azért beszólnak, akkor oda teszed magad, nem? Hogyha ötlen búziskodnak. Nem, csak így hátra, vagy megkérdezem, látsz valamit a kezemben? Nem. Pusztít. Akkor már borul a paraszt. Padlav. Hát úgy a kopoltyúval a piros csíkot. Itt repülő a csíkot. Fenn a levegőre. De hogy csinálod? Ennyi. De ez milyen gyors? Mi? Ezzel előugodjál el, öcsém. De Mint a villám. De ez... akkor kajakra töltök, akkor így nézek. Félre basom, hogy figyelj öreg, néki mugatsz, hogy a házat őrzed. Ennyi. És így megállok, mint a kobra vagy. És a kobra úgy ütök. Mikor ütök, így, és megmerevedek, mint a kígyó. Ha nem elég néki, akkor ott Még rátöltesz. keresztet fogok. Ezt mutatja. Így. Jó. Ez a. Keresztfogás. Keresztel. De hogy? Keresztbe így megfogod. Így megfogom a majmonak, gabancsot. Pafó. Ennyi. De az már a második, az már hatásos. Nem maradsz talpon. És valamikor be is állsz neki ilyen izében? Karate állásba, vagy hogy? Volt már olyan? Amikor így állok. De hogy? Mutasd. Így beállok aztán. De gyorsan. Oldalra. Hát, megezzelj nekem a hátra is. No, az hogy van? Hogy állsz? És meg hátulról, mikor megfogom. Lefognak hátulról, fogja le a kezem. Úgy van. Úgy van. Ennyi. Ennyi. Törik be az óra. Bafal. A szájszíle izé. Piroskát köpi. Ez az óra. Úgy néz ki, mint a izé. Erre esküszöm. Az mi? Kereszt. Mutasd meg. Vallásos. Erre. Isten. Nem tartozom semmilyen szektatagba, de kurva keménynek.